Ugye Timi befejezte... Megyek már. Nem kell, nyugodtan osztad csak azt a puszit, nincsen az a sem baj, sőt, a lányoknak osztod, annál jobb. Azt mondja, hogy a következő férfi nem más, mint Bihal Roland! És hát természetesen, mint minden este, most is a legjobb dalokat hoztuk. Roli a legjobb és a legcsodálatosabb Rolling Stones nótát hozta el nekünk. I can give you satisfaction. I know.